Máté Szalka közel 17 ezer lakosával a megye második legnagyobb települése, amely 2019-ben ünnepelte várossá nyilvánításának 50. évfordulóját. Hanusi Péter polgármester elmondta, az ünnepi hangulat kihatott Máté Szalka minden intézményére és közösségére. A lakosság közösségi ereje mellett a gazdasági eredményekre is büszke a polgármester, mivel minden eddiginél több forrás sikerült fejlesztésekre fordítani. Ennek köszönhetően javult a város megközelíthetősége, a nagy piac felújítása pedig a helyi termékek keresletére lehet jó hatással. Soha nem látott fejlődésen megy át Máté Szalka. Ez a bizonyos 6,5 milliárd forint, amit említettem, ez hogyha minden állami és egyéb beruházással összeillesztjük, akkor eléri a 12-13 milliárd forintot, amire azt gondolom, hogy nagyon büszkék lehetünk. Emelnék ki olyan projekteket, amelyeknek a leginkább örültek az elmúlt időszakban a Máté Szalkaiak, ilyen a Máté Szalka nyírmegyes kerékpárút átadása, a Máté Szalkai nagypiac építési munkálatainak a befejezése, a Máté Szalkai közösségi terek tekintetében óriásit léptünk előre, hiszen megújult a történelmi Fó utca, a Kossuth utca, már nagyon szépen zajlik a 21. századi Miniplex mozinak az építése, már az új szárny is tető alatt van, hamarosan kezdjük az első villamosított háznak a megújítását. Az önkormányzat már több pályázatot is beadott a 2020-as fejlesztési időszakra. Ennek egyike a Magyar Közúttal konzorciumban elképzelt körforgalom, amely Máté Szalka egyik legforgalmasabb és legbalesetveszélyesebb csomópontját teheti biztonságosabbá. Ehhez kapcsolódóan épülhet kettő a belvárosba vezető kerékpárút is. A legnagyobb igény ugyanakkor nem erre mutatkozik. Jelen pillanatban is 72 gyermek áll sorban azért, hogy el tudja kezdeni akár a holnapi nap folyamán a bölcsődét. Ezért egy új bölcsődét, egy hadcsoportos bölcsőde építésére adtunk be pályázatot még szeptemberben. Büszkék vagyunk arra, hogy beadhattunk a topos maradványpénzek terhére egy olyan pályázatot, ami a kispiac megújulására szolgál. Máté Szalkaiaknak nagyon fontos a nagypiac, de talán egy kicsit magunképnak érezzük a kispiacot. Ennek a befedése úgy, hogy az ott működő vállalkozások egyetértését is bírja, a reményeink szerint a jövő év folyamán elkezdődik, és egy újabb közösségi teret adhatunk át, egy színvonalas közösségi teret a Máté Szalkaiaknak. A Zöldváros projekt keretében már zajlik a terveztetése egy rendezvénytér kialakításának is, amely a Kulturális Központ és Színház, valamint az Esze Tamás Gimnázium sportcsarnoka között kapna helyet. Ez a tér lehetőséget adna többek között arra is, hogy a minden évben sikeres fényes napok programkínálatát bővítsék.